Vasvári Pálnak nincsen, nemhogy Körösfön, nemhogy Kalotaszegen, még egész Erdélyben nincsen szobra. Az nem teljesen elfogadható, hogy mellszobron kívül semmi nem őrzi az emlékét. Vasvári Pál volt az, aki a 48-as ifjak közül egyedül nem rendelkezett még Budapesten köztéri szoborral. Ez egy nagyon érdekes dolog volt. Ahol Vasvári Pál diákvezér volt, ahol Vasvári Pál lett történelemtanár, tanította az egyetemen, itt lett forradalmár, itt lett katonatiszt, és Budapest nincs egy vasvári szobor. Ki volt ez az ember? Ki volt Vasvári Pál, aki valamilyen különös oknál fogva nem részesülhetett abban a kitüntetésben, hogy a hálás utókor szobrot emeljen neki a magyar nemzet székes fővárosában? Forradalmár és szabadságharcos. Magyar hazafi volt. De akkor mi lehetett a bűne? Mit tudsz Vasvári Pálról? Bocsidd el. 48-49, nem? Költő. Ő volt az, akit bebörtönöztek, és ki kellett szabadítani, és kiszabadította. Semmit. Semmit tényleg. Milyen eszmékért küzdött esetleg? Még időszakhoz köthető. Hát igazából 48 előtte. Ugyanúgy benne volt a márciusi ifjakkal. Hadd ne mondjam! Bocsánat, most nem kapcsolok hirtelen. Én semmit. Semmit? Egy évszám, hogy kihez köthető, mihez köthető, milyen eszmékért küzdött? Nem tudom. Nem. Vasvári Pálról sajnos nem sok minden, de most voltam Székelyföldön, úgyhogy a hazát ezt azért próbálom bejárni. És azért az évszámot tudod, hogy hova köthető nagyjából? 19. század vége valahogy? Azt hiszem, de Vasvári Pál festőművész volt, ha jól emlékszem. Várvédő volt, azt hiszem. Valamilyen művész volt, azt hiszem. Egy évszám, ami hozzá köthető? Évszám? 1900 vagy 1800? 1900-es évek eleje, 1800 vége. 1700-as évek vége fele. Milyen eszmékért küzdött? Ezt sajnos nem tudom. Szociális, ez szerintem baloldal. A szabadság korának gyermeke volt. Annak a nemzedéknek jeles képviselője, amely nemzedék a hazaügyét, a nemzet szabadságának kivívását mindennél fontosabbnak tartotta. Haza és haladás, az ország minden részéből érkező ifjak Pest-Budán, Pozsonyban, Erdélyben, a nagyvárosokban lázasan keresték a független, erős magyar állam megteremtésének lehetőségét. Közéjük tartozott a legnagyobbak, legjelesebbek közé Vasvári Pál. A mai Tiszavasvárin született 1826. július 14-én. Akkor persze még nem hívták Vasvári Pálnak, és szülőfaluját sem Tiszavasvárinak. Hősünket Fejér Pálként anyakönyvezték, és mivel görög-katolikus vallású családban látta meg a napvilágot, a kutatók egy része szlováknak vagy románnak tartotta, esetleg ruszinnak vagy szerbnek. Ezeket a kutatókat nem zavarta különösebben, hogy Fejér Pál szívvel, lélekkel magyar volt, egész családja annak vallotta magát. A görögkatolikus egyház megtalálta Paulus Fejér
tehát Fejér Pál keresztlevelét, ami igazolja, hogy az akkori Bűdön keresztelkedett és született meg a később Vasvári Pálként ismert márciusi ifjú és forradalmár. Még aznap meg is keresztelték itt a bűdi görög-katolikus templomban. Akik nem estek el a szabadságharc csataterején, akik nem kényszerültek emigrációban, és teljes életutat tudtak befutni, azok bizony a foglalkozásuknak jeles tudósai és művelői lettek. Manapság már elcsitult az a vita, ami egykor Nyírvasvári és Tiszavasvári között a Vasvári Pál születéséjét illetően dúlt. Kijelenthetjük, hogy Nyírvasvári lett Tiszavasvári névadója is Vasvári Pál révén. Sok monda kering arról, hogy a nyári szünetekben hazatérve a piarista gimnáziumból a ház körül élők, a településen élő jobbágy gyerekeket tanította írni, olvasni. A tehetséges, eminens tanuló ifjú a szabadságharc kitörése előtt változtatta meg Fejérről Vasvárira a nevét. A márciusi ifjak egyike volt, Petőfi mellett talán a legradikálisabb, leglelkesebb forradalmári szabadságharcos. Fényes tudományos pálya állt előtte, de ő a fegyveres harcot választotta. Azok közé tartozott, aki nem csak papolni, verselni tudtak a szabadságról, de szívvel, lélekkel mindent egy lapra feltéve küzdeni is érte. 1848. március 15-én a lánglelkű ifjú szónokok egyike, barátai Kis Kossuthnak nevezik. Amikor a magyar szabadság megvédelmezése már csak fegyveres konfliktus árán lehetséges, Vasvári az első közszervez szabadcsapatot a betörő Jellasics seregei ellen. Maga toborozza embereit, éjszakánként 6 tudományi tanulmányokat olvas. Fél év alatt képzett stratégává válik, és alig várja, hogy fegyverrel a kézben védelmezhesse a magyar haza frissen kivívott függetlenségét és területi egységét. Mi jelenben élünk, de mindig a jövőre tekintve. Hogy az a nemzet, amelyik elfeledkezik a múltjáról, az nem méltó a jövőjére. De azt gondolom, hogy ilyen hőstettre, ilyen áldozatra nem lett volna az képes, akinek nem lett volna egy meggyőződése, nem lett volna egy olyan erős hite, ő nem csupán a barátaiért, hanem a hazájáért is azt adta az ő életét. ...1849 tavaszán, mint ahogy tudjuk, majdnem egész Erdély felszabadult az osztrák és a román uralom alól, a hadseregeket kiűzték. Az erdélyi szigetegységben több mint 40 000 román, a határőr és sorkatona Avram Jankunak a parancsnoksága alatt nem tette le a fegyvert. Bem tábornokék már benn voltak, a Székelyföld fel volt szabadulva, és ez egy olyan fájdalmas pont volt itt a hátokban, hogy valamit kellett vele kezdeni, de nem csak az, hanem ezek veszélyeztették a kalotaszegi kis magyar falvakat. Voltak, amelyeket, mint Kalotaszent király Zentelkét porigégették, a lakosság nagy részét leölték, és pontosan úgy, mint Abrudbánya és Dél-Erdély magyar falvait szerették volna itt is kiírtani a kalotaszegi magyarokat. Vasvári 1849 tavaszán szabad csapatot szervez, Rákóczi nevét zászlajára tűzve. A mintegy fél ezer katonát 3 századra osztva vezeti Erdélybe, a védtelen magyar lakosságot bestiális módon gyilkoló román felkelők visszaszorítására. Kossuth Lajos parancsot adott Vasvárinak és a Rákóczi szabadcsapatnak, hogy jöjjön és fékezze meg a románokat, akik itt törnek be. 2 századot, ezt a 2 székely századot a románok leválasztották, és teljesen meg akarták semmisíteni egy völgyben, völgyben, egy szakadék mélyén. Na most vasváriéknak viszik a futárok a hírt, hogy nagy bajban vannak a székelyeket, mind megölik az egészet. És itten szoktam mindig kiemelni, hogy micsoda nagyszerű tett, hogy vasvári gondolkodás nélkül a Rákóczi szabadcsapatnak mind a 3 századát visszavezette, hogy próbálja a székelyeket segíteni. A román felkelők kegyetlensége nem ismert határokat.
A csata után saját halottaikat szekerekre, kocsikra rakták, és azokba a falvakba szállították, ahonnét érkeztek. A magyarok holttesteit lemeztelenítve, kifosztva, meggyalázva egy halomra hányták, és fenyőgajakkal takarták be őket. A környéket még hetekkel, hónapokkal később is a vadállatok által széthordott, oszló emberi testrészek borították. Az egykori csatatérnek mára a nyomait is eltüntették. A terület és a lemészárolt magyarok csontjai ma egy tó mélyén nyugszanak. Az 1050 méteres tengerszint fölötti magasságban található Bélesi tó a gyalui havasokban elhelyezkedő mesterséges víztározó, ami a meleg, szamos vizét duzzasztja fel. A víz átlagmélysége 90 méter, de bizonyos pontokon eléri a 140 métert is. A Béles nevű település hajdan a most víz alatt álló völgy mélyén terült el. A katlan szélessége néhol alig érte el a 25 métert. A 70-es évek végén a falut lebontották, egyedül a templom maradt állva, mely egy dombra épült. Nyáron alacsony vízállás esetén a tornya kilátszott a vízből néhány évvel ezelőttig, mára azonban már teljesen összerogyott. Ennek a tónak a mélyén van a hajdani csatatér, itt alussza örök álmát Vasvári Pál és a vele elesett katonák. Az évszázad során többször is állítottak a csatatér közelébe, mert pontosan nem tudták az emberek, ugyanis változott az útviszonyok, de a románok a kereszteket rendre mind kitörték, meggyalázták. Körösfőn járunk. Körösfő és Kalotaszeg népe minden évben nagyszabású emlékünnepséget szervez az elesett hősök emlékére, akik a kalotaszegi magyar falvak védelmében áldozták életüket a szabadság oltárán. Vasvári Pálnak mindössze 23 esztendő adatot meg a földi létből. De egy örökké valóság a nemzet emlékezetében. Vagy mégsem? Kik és miért ítélték őt feledésre? Kik tagadták meg az utókortól a lehetőséget, hogy Pest-Buda egykori márciusi ifjára méltó módon emlékezhessünk? Hogyan lehetséges, hogy 2022-ig sikerült emlékezetét elhomályosítani a nemzet székvárosában? Ezt az emléket szerették volna valamilyen módon megőrizni, és a magyarországi és a fővárosi emberek köztudatába helyezni azok az emberek, akik felkerestek bennünket 2008-ban. Próbáltam én a budapesti vezetésnél érdeklődni és kérni a vezetést, de Demszky Gábor idejében vissza lettünk utasítva. Péntek László és a Vasvári Kulturális Egyesület erdélyi párja, a Rákóczi Kultúregyesület azért keresett meg bennünket, hogy valamilyen módon próbáljunk ebben segíteni. Akkor a Fővárosi Közgyűlés Városfejlesztési Bizottságának voltam az elnöke. El is indítottuk a folyamatot, de nagyon hamar megérkezett az akkori főpolgármester kabinettjéből a válasz arra, hogy Vasvári Pálnak nem lehet szobra Budapesten, ugyanis a román történetírás szerint Vasvári Pál háborús bűnös, aki románokat gyilkolt, ezért mind a mai napig nem kívánatos személy sem Romániában, és így módon a főváros akkori vezetése azt gondolta, hogy diplomáciai csatát nem kíván felvállalni Romániával, ezért nem is fogja engedni azt, hogy szobor legyen a főváros területén Vasvári Pálról. A románok nagyon gyűlölik, hát már azok, akik gyűlölnek mindnyájunkat, gyűlölik Vasvári Pált, ugyanis Vasvári a románokkal vívott csatába esett el, és az egyik történésztől pedig kérdeztem, azt mondják, hogy ők tulajdonítják Vasvárinak a 12. pontot, hogy betette Unió Erdéllyel a 12 pontot. Ezért kellett egy olyan magánterületet keresni, amelyik hajlandó befogadni. Körösfő adományozott egy szép kopjafát, faragott kopjafát, amelyet a Pest-Szent Imrei református templomba állítottak fel. Gyakorlatilag közadakozásból nagyon rövid idő alatt összegyűlt az a forrás, amiből a posztamenst meg tudtuk
finanszírozni, és erdélyi barátaink pedig magát a kopjafát ajándékozták a 18. kerület polgári közönségének, és gyakorlatilag így 10 hónap alatt elkészült ez az emlékhely, és a 160. évfordulón egy nagyon-nagyon viharos, meleg, nyári, júliusi napon sikerült felavatnunk ezt a szobrot, és így módon tulajdonképpen az egész főváros közösségéről sikerült lemosni azt a gyalázatot, hogy a 160. évfordulóra se készüljön el köztéri műalkotás. Nem vagyok teljesen megelégedve, mert tényleg jó Pest-Szent Imrén egy kopjafa, de azért az volna az igazi, ha Budapest központjában valahol egy szobor lenne Vasvárinak. Ez volt a fő célja. 10 év kellett hozzá, hogy sikerüljön. Tóth Kálmán és Bauer Ferenc önkormányzati képviselők segítségével, vagyis vezetésével megalakult a Vasvári Pál Polgári Egyesület, mivel ők azt mondták, ezt a dolgot csak úgy lehet elérni, ha egy civil szervezet kezdeményezés ezt fogja megvalósítani. Megvalósult végre az álmunk. Budapesten Vasvári Pálnak szobra áll, ez az első szobor, ami Budapesten felállításra került, és több szobor nincs is. Egyesületünk 10 éves munkájával értük el, hogy ez a szobor, ami előtt állok, ez ide került, és méltó helyére, ahova való. Tóth Sándor, egy szegedi szobrászművész elkészítette ezt a szobrot, akkor még nem tudtuk, hogy ez a szobor itt lesz. Több cél volt, több lehetőség volt, és már lassan elveszítettük a reményt arra, hogy ez a szobor valahol közterületen állni fog, amikor egyszer csak Kásler miniszter úr segítségével, mint egy mese, megtörtént, és a szobor oda került, ahol van. Több mint 10 éves küzdelem után végre sikerült az Egyesületnek a 10 éves jubileuma alkalmából, és van egy nagyon szép mellszobra, mégpedig a múzeumkertben. Eleinte csak inkább nyugdíjasok és turisták látogatták, akiket érdekelte ez a dolog. Most, amióta a magyar kormány támogatja a határtalanul diák utazást, bevették a programba, és nincs olyan nyár, hogy legalább 30, 40 vagy 50-20 diák jöjjön és ne nézze meg. Egyik csúcspontja az egyesületi programoknak a Vasvári Fesztivál, amit Pest-Szent Lőrinc Pest-Szent Imre önkormányzatának a segítségével valósítottuk meg 2019-ig. A 48-as hagyományőrző huszárokkal egy méltó, Vasvárihoz méltó rendezvényt sikerült összeraknunk. Sajnos 19-szer ennek vége szakadt. A Toborzó Fesztiválnak az egyik nem titkolt célja, hogy a katonái hagyományokat, a katonaságot közel hozzuk a civil élethez, a gyerekek és a fiatalok megismerjék a katonai életet. Sokszor annyin vagyunk, hogy alig térünk be, de szájtátva hallgatják a gyerekek ezt a szomorú, de szép történetet. Egyre több történész jön el. Itt vannak a dokumentumok, és mindig kérdik, hogy szabad felhasználni, mondom, minél jobban terjeszték, mert minden egyes dokumentum nyilvános. Tehát nincs elrejtve, tessék nézni és tessék tanulmányozni, hiszen közkincsünk Vasvári. Vasvári Pál Polgári Egyesületnek a 10. évfordulója alkalmából egy olyan könyvet jelentenünk meg, amelynek az első részében Vasvárinak az életrajzát pár oldalba, és egy olyan történelmi kisregényt, amely a csatát szépirodalmi formába írja le. Azokat a történelmi helyeket is betettük, fényképeket, amit az archívumból szedtünk ki, hogy a diákok és akik olvassák képzeletbe kapjanak egy kis információt Vasváriról, még többet.
Vasvári Pál bemutatása ma talán fontosabb, mint az elmúlt 10 évben valaha volt. Minden nemzetnek vannak korszakai, amelyek olyan kivételes személyiségeket teremtenek, mint a reformkor nagyjai. A reformkor célja a magyar nemzeti identitás megújítása, a nemzet fogalmának kitágítása és a Kárpát-medencében élők felemelése volt. A korban olyan politikusok dolgoztak a hazáért, mint Kölcsey, Deák, Széchenyi, Kossuth vagy Vasvári. Vasvári Pál személyiségében, gondolataiban, cselekedeteiben is a magyar nemzet legszebb hagyományait mutatta fel. Élete példa a hazaszeretetre, felelős honpolgári viselkedésre. Rajta keresztül lehet bemutatni a ma élő nemzedéknek a követendő példákat, melyek képesek értéket teremteni, legyen szó helytállásról, önfeláldozásról és hazafiasságról. Jelen korunkban is rengeteg feladat vár a polgárságra. Fontos, hogy a fiatalok meglássák az önkéntesség igazi értékét. A Vasvári Pál Polgári Egyesület tevékenysége kiterjed a magyarság polgári értékrendjének őrzésére helyben és határon túl is. Az Egyesület által alapított Vasvári díj évente kerül kiosztásra. Olyan személyek kaphatják, akik Vasvári Pál szellemiségében értek el kiemelkedő eredményeket. Vasvári Pál szellemiségét akkor tartjuk igazán tiszteletben, ha kiállunk a Kárpát-medencében élő magyarok jogaiért. Vasvárinak mi volt a célja? Unió Erdélye. Na most én azt mondom, halála után is ez nagyjából most megvalósul. Ugyanis ezek a települések testvértelepülési viszonyban vannak, évente látogatjuk egymást, barátságok kötődnek, felkeressük egymást. Egy összekötő kapocs, ami Vasvárinak a régi álma valósult meg. Azt a célt, amit több mint 10 éve megfogalmaztunk, hogy Vasvárinak álljon a szobra, és egy erős polgári közösség jöjjön létre, ezt megvalósítottuk. Mi büszkén mondjuk, hogy egyesületünk 200 fővel, kerületünknek így mondom a leghatékonyabb, legaktívabb egyesülete, nagyon sok programunk van. Fő célként a határon túli elcsatolt részeknek a felkeresése, és az ottani emberekkel való, és tájakkal, emlékekkel való ismerkedés. A másik egy közösségépítés.